Sziasztok lányok, én Toka Livi vagyok. Ez lesz itt a Tokabokának a második része, vagyis a Sziszaka családnak a második része. Még így annyit elmondok, hogy így negyedik rész, ötödik rész körül fog jönni már ténylegesen a dráma. Igen, akkor fog jönni a dráma, ahol lássátok, megváltoztattam a karakterem. Igen, ez a karakterem fog lenni mostantól, de hogyha jön a nyár, akkor viszont meg fogom változtatni, ugye? Vagy amikor már nyár lesz, ugye? És ez lesz már a stúdióm, hogyha mondhatom úgy. Még azt el szeretném mondani, hogy lesz így külön bemutató videó, hogy csak is rólam fogok beszélni, mert ott csak az állatokat mutattam be, amit ugye tartunk itthon, de nem is akarom húzni tovább az időt. Kezdjük is el! Mikor jönnek már a fiúk? Nem tudom. Akkor ez az a ház. Nem tudom. De csengessünk be. Na végre megjöttek. Sziasztok, gyertek be. Jó napot. Jó napot. Sziasztok, fiúk. Vegyétek fel a csákót, rakjátok le nyugodtan ide a táskátokat. Köszönjük. Fönn vannak már lányok? Nem, most fognak jönni szerintem lefele. Ja, jó. Amúgy nagyon szépen köszönjük a ajándékozást. Nagyon szívesen. Ilyen sok ajándék. Igen. Várjuk meg itt őket. Oszta, de szépek a torták. Köszönöm. Nagy köszönjük. Akkor várjuk itt őket. De szerintem már gyújtsuk megfelelő egyáltalán, mert már szerintem nem sokáig jönnek le. Oké. Amúgy ti hány évesek vagytok? Még 15. Vagyis májusban leszünk 15. Aha. Vagy május, június, de május. Igen, május. Ja, jó. Bocsánat a félrebeszélését. Ó, semmi gond. Ó. Gyorsan jelentett óra. Ez itt mi? Vedd föl a csákót, és gyere le. Ó, tényleg, ma van a szülinapunk. Tényleg. Na, gyors fölöltözök. Azért sulis ruhába is, mert ugye tényleg ma suli van. Na, akkor ugye ez majd fog kelleni. Amúgy hány fok van? Hol van a telefonom? Amúgy el akarom mondani, hogy ugye én ebbe a play módban játszok is, frissíteni kellett, és sajnos félrenyomtam, és a tokabokám letörlődött, és minden kitörlődött, mindent újra be kellett rendezni. Tegnap rendeztem be, 2-ször ráadásul, mert
elsőnek is berendeztem, kiléptem, mert mentünk valahova, beléptem be akartam lépni még egyszer, és megint frissíteni kellett, de igen, akkor is félrenyomtam, és akkor még egyszer beállította anya, mert anya segített nekem, és úgyhogy tegnap fejeztem be. Szinte 1 óra hossza volt, szinte. És most esküszöm mondom. Na mindegy, folytassuk. Ez jó. Egészen a jó idő van, ne baj. Jó lesz ez, ne baj. Ez inkább. Nem ez. Be van pakolva be. Jó. Ja, a csákót azt föl kéne vennem. Ezt azért elrakom. De amúgy, hogy... Laura, kelés, hát suli van! Jó, kelek. Oké, na, én majd várlak majd rád. Én gyors megfésülöm a hajamra jobbra. Ó, ez így mi? Csákó, a szülinapunkra, de mindegy, készülődj. Ja, jó. Én ezt gyors előkészülök. Mit vegyek föl? Jó lesz ez, hát úgyis jó idő van. A telefont azt elrakom a suliba. Ja, tényleg ez. Ezt elrakom, mert... Oké, akkor várok. Sárára. Itt vagyok, ez a haj lesz most nekem. Nagyon csúnyán áll neked, de mindegy. Pegyél már. Oké, megyek. Te siess, oké. Gyere már. Jövök. Ez nagyon szépen áll neked, de gyors. Ezt csukjuk le itt a villanyt. De amúgy anya apa hol van? Biztos már lent csinálják a kaját. Az biztos. Jönnek. Mi állok itt? Jó. Ti mögém. Gyors. Boldog szülinapot, boldog szülinapot, boldog szülinapot, drágám, boldog szülinapot. Fiúk, nem is sejtettem, hogy ti itt lesztek. De megbeszéltük. Ez olyan derítő. De mi is ezt csináltuk amúgy. Ennyi ajándék, csak is nekünk. Igen. Jaj, de jó. Meg még milyen szép torta. Melyik? Kié? Ez itt a tiéd, Laura. Ez meg itt tiéd, Sára. Jaj, de jó. Én imádom a sellőket. Lerakom ide a táskám. Fújjátok el a gyertyát. Ja, fújjátok el a gyertyát. Na és most kívánjatok valamit. Jó, kívántunk. Oké. Na majd csomagoltak el tortát.
Igen, csomagoltok el tortát. Na, ajándékbontás gyors! Akkor ez itt... Ugye nem? De. De ez nem igazság. Egy kis kutya, kis cica. Valamelyik, de nem tudom, hogy még melyik. De majd valamelyik, majd azt te eldöntöd amúgy. Jó van, ne búsulj, neked is lesznek így jó dolgok. Én is adtam. Ezt kitől kaptam amúgy? Tőlünk. Hát valahogy sejtettem. Jó van, akkor amúgy látom, hogy még itt van egy klassztáska, meg még ez a cicás. Ezt akartam idáig is. Honnan tudtátok? Ez viszont tőlem. Nagyon szépen köszönöm, Martin. Nagyon szívesen. Ezt amúgy kinézem a telefonodból. Kereskedőttél? Igen. Na mindegy. Na most jöjjél tesára. Te bontsák ki 3 ajándékot. Ahol látom, van itt egy klassz táska. Ez tőlem. Honnan tudtad, hogy ezt szeretném? Láttam a telefonodon. Mellettem nyomtad, és láttam. Ja, jó. És ez itt közös. De azt legutoljára. Oké. Akkor még most jön ez. A legújabb parfüm. Ez kitől? Tőlünk, vagyis mondhatom úgy, hogy tőlem. Nagyon szépen köszönöm, anya. Nagyon szívesen. Még egyet. A legújabb pizsoma. De jó, ez a legjobb. Ez tőlem, én láttam ezt a Lidlbe is, megvettem. Ez Lidlös? Igen. Jó. Rakjátok ide a csomagot. Na most én jövök. Végre tortató, végre. Na ez viszont tőlünk. Meg még egy kicsit tőlem is. Nagyon szépen köszönöm, na ebbe gyors bepakolok. Jó. Akkor ez idáig mennyi volt? 2. Ez kitől? Tőle. Köszi. Nincs mit. Akkor most te jössz, Sára. Oké. Ez egy puma. Ez tőlem. Köszönöm, drágám. A legújabb laptop, és ráadásul lila. Ez kitől van? Tőlem. Ez tőled. Nagyon szépen köszönöm.
Nagyon nincs mit. Oh. Végre egy új maszk. Ez tőlem. Köszönöm, anya. Jaj. Na most te jössz, Laura. Egy Nintendo Switch konzol, és ráadásul a második. Vagy igen, a kettő. Ez kitől. Ez mi közösen. Nagyon szépen köszönöm, Máté, meg még ugye Sára. Nagyon szívesen. Következő. Oh. Ez ráadásul a kedvenc maszkom. Ez kitől van? Ez is tőlem. Köszönöm, anya. Nincs mit. Ez hanyadik lesz? Harmadik. Végre nekem is fülvédő. Na, ezt viszont tőlem. Oh. Sínről? Igen. Az a sínes dolgok olyan jók. Na most te jössz, Sára. De viszont már siessetek, mert már mindjárt elkésnek a súlyból. Amúgy ja. Nem ezt akartam. Mondom, nem ezt akartam. Egy ételes doboz, ahogy látom. Igen. Na, ez tőlem. Köszönöm, apa. Nincs mit. Egy maszk. Jaj, de jó. Ez gondolom tőled, anya? Igen. Jó. És ez viszont tőlünk mi közösen így összebeszéltünk. Nagyon szépen köszönöm, fiúk. Ez volt a vágyam. Mi? Bocsánat, srácok, szerintem Laurának a pasija az Márk volt. Tudom, hogy ő Máté. Talán Márk. Vagy Zalán. Márk. Jó. Márk. Nekem meg nem csinál semmilyen drága cuccot. De majd lesz olyan. Jó van. Nagyon szépen köszönöm, fiúk. Nem, ez az utolsó még. Egy napszemüveg. Ez viszont tőlem. Köszi! Nincs mit. És ezt majd így. Egy iskolai báli ruha. Hogyha jól tudom, hogyha jól sejtem, akkor majd így a 7-ben ugye majd a izére. Igen, arra lesz. Te meg, Sára, lehet, hogy megkapod majd az enyémet. Köszi, anya! És egy maszk. Parfüm! És ráadásul, amit akartam. Na, ez viszont tőlem. Nagyon szépen köszönöm, Márk. Nagyon szívesen. Akkor már csak ezek 2 maradt. Egy új füzet, meg még egy, vagyis gondolom egy gyakorló füzet, és még egy bőrönd. Jaj, de jó. És akkor nekem már csak ez az egy maradt. Egy laptop! Ez viszont közösen. Nagyon szépen köszönöm, fiúk. Nagyon szívesen.
Oké, na ezt mi majd elpakoljuk, de ti gyorsan menjetek a suliba, mert mindjárt elkéstek. De még gyorsan a közös ajándék. Oké. Ez sellőruha. Stipi-stopi, az enyém. Na, az én kedvenc színem a lila. Ó, amúgy ez jogos, úgyhogy nem stipi-stopi. Oké, akkor neked ez, nekem meg a lila uszony. Na, viszont már menjetek. Amúgy nekem is kell menni. Azon kívül, hogy ma szülinap van, de mindegy, ezt mi gyors dobjátok le, vagy valami. Csak menjetek. Oké, na majd mi itt rendet fogunk rakni. Oké. Így. Akkor... Na, gyors menjünk. Most jó idő van, nem veszem most fel a kabátot. Oké. Na, ennyi is lett volna ez a videó, ez ilyen szülinapis videó lett volna, így a lányoknak a szülinapja, így végül is. De majd annyit elmondok, hogy a következő rész az ilyen sulis féle lesz, igen, hogy egy napjukat megmutatom a suliba, ugye, így, ugye reggel 8-tól, vagy reggel fél 8-tól fél 4-ig, igen, egy napjukat, de én Tokalivi voltam, sziasztok!